Csicsergős, jó reggelt! Itt vagyok a Tekelő szőlőben, ez táján található a Tokaji borvidéken, és jelenleg is még mindig zajlanak a folyamatok a kötözéssel kapcsolatban. Tehát ez azt jelenti, hogy ezeket a szőlővesszőket, amik már egész szépen beindultak, lehet látni, hogy igencsak már megnövegettek, ezeket kötjük le a szálvezető drótra. Ezt azért tesszük, hogy egyenletes elosztást biztosítsunk a szőlőnek, tehát a tápanyag, illetve a víz ellátását tudjuk ezzel egyensúlyozni. Hiszen lehet azt látni amúgy itt is, hogy az alsó rétegekben kevesebb a levél, és itt a legfelsőben már nagyon burjánzó. Ezért van, mert a szőlő az kifejezetten mindig a felső részekre koncentrálja, fókuszáltatja magát, az energiáit, és éppen ezért nekünk kell ezt megoldani, ezt a problémát, úgyhogy ezért végezzük a szálveszők lekötését.